Figyelj, mentálisan padlót fogtam, nem bírtam tovább. Igen, tessék. Mondom, még nem érkezett be. Igen? Elnézést, igen. Nincs, a jövő héten lesz. Jövő héten! Viszal! Életmódot változtat. Muszáj egy kicsit lazítani. Muszáj egy picit. Na, kurva anyádat, azt... Muszáj egy picit innál, érted? Nem bírom idegileg. Ilyenkor lemegyek Szegedre a borfesztre, kiválasztom a legfinomabbat, és minden nap egy pohárkával. Szigorúan egy pohárkával, érted? Kilazult, letisztítod magad, és utána jöhetem el. Gyulem, tölts egy pohárkával, egyen meg a szívedet. Na, Gyuszikám, töltsed már, egyen meg a szívedet. Le vagy szedálva, vagy mi a pénisz van veled? Nehogy félig tölts már, Gyulám. Egyen meg a töködet. Szomjas vagyok. Pohárkával ihatok, nem? Érted? Kultúrátlan. Szigorúan egy pohárka. Ne felejtsd el, Szeged, 20. borfesztivál. 10 nap, 10 helyszín, 120 borász, 200 kézműves, 250 program. Gyere és lazíts a 20. Szegedi Borfesztiválon! Az meg az anyád, az azt.